Ha ezt a videót nézed, az valószínűleg azt jelenti, hogy én már nem élek. Ha ezt a videót nézed, az valószínűleg azt jelenti, hogy egy pozíció vagy állás lehetőség betöltésére pályázom. A minap jelentkeztem egy vágói munkára, ahova igényelték a szakmai önéletrajzom mellékelését, és közben azon járt az eszem, hogy egy ilyen munkakörre, ilyen formán jelentkezni teljesen értelmetlen, mert a munkáltatónak esélye sincs eldönteni, hogy alkalmas vagyok-e vagy sem. Ez olyan, mintha mondjuk énekesként akarnék papíralapú bizonyítékkal karriert kezdeni. Boldogság, gyere haza! Szerintem kreatív munkára kreatívan kell jelentkezni, ezért szeretném szíves figyelmetbe ajánlani videós önéletrajzomat. Szia! Betlenfalvi Dávid vagyok, és ez itt a Vizuális Portfólium. Kezdjük életem sztoriával. 18 éves koromig Tiszaújvárosban éltem, egy kicsi barátságos városkában. Először akkor mozdultam ki onnan, amikor felvettek a miskolci Herman Ottó gimnáziumba, ahol matematika tagozaton tanultam. Akkoriban még sokkal jobban foglalkoztattak a reáltárgyak, azonban ahogy elkezdtem szocializálódni, rájöttem, hogy sokkal jobban érdekel a humán terület. Elkezdtem amatőr színészkedni, egy évig a Rádió 35-nél dolgoztam, iskolai rendezvények szervezésében vettem részt, és a médiában terveztem később elhelyezkedni. Hogy a tanulmányaimat folytathassam, az érettség után Budapestre költöztem. Ott dolgozni kezdtem, először egy nyelviskolában, majd egy kereskedői cégnél voltam marketinges. Kedvet kaptam a szakmához, ezért jelentkeztem a Corvinus kereskedelem és marketing szakára. Az első fél év környékén ért véget az akkori kapcsolatom, az egyetemen sem éreztem jól magam, ezért úgy döntöttem, hogy nem folytatom. Elkezdtem a filmezéssel foglalkozni, közben pedig egy plázában voltam eladó. Pontosabban nem akkor kezdtem el érdeklődni a téma iránt, már egészen fiatalon animációkat rajzolgattam a szabadidőmben, a barátaimmal minifilmeket forgattunk. Jelentkeztem hát a színmű rendezői szakára. Nem vettek fel. De nem voltam elkeseredve, mert a tanulási vágy túl erős volt bennem. Azon a nyáron kimentem Angliába, hogy óper legyek és világot lássak. 7 hónappal később, mióta visszajöttem, némi pincérkedés és statisztálás mellett fotózással foglalkozom. Vallom, hogy először egy állóképet kell tudni tökéletesíteni, és csak utána szabad tovább menni a mozgókép világába. Most viszont szerintem térjünk át arra, miért érdemes velem együtt dolgozni. Ilyen vagy olyan formában a filmkészítés minden területén szereztem már hasznos tapasztalatot. Hang, világítás, írás, vágás, színészkedés. És még a logisztikai nehézségekkel is kellően tisztában vagyok. Mivel mindent autodidakta módon tanultam, mindig kreatív, költséghatékony megoldásokat kellett alkalmaznom, ezért tudom, hogy minimális eszközökkel és forrásokkal is hogyan lehet kihozni egy helyzetből a lehető legtöbbet. A munkámhoz elsősorban Premiere Pro-t és Photoshopot használok, viszont gyorsan tanulok, ezért el tudnék sajátítani egyéb programokat is. Fotózás terén a fő profilom a portrék készítése, mert az embert tartom a legérdekesebb alanynak, de jártas vagyok a tájképek készítésében, termékfotózásban, rendezvények és esküvők megörökítésében is. Közreműködtem már zenei videók, felvételi filmek, narratív filmek elkészítésében, és jelenleg is dolgozom egy saját kis filmemen. Folyékonyan beszélek angolul, B2-es jogosítvánnyal rendelkezem, és kiválóan dolgozom csapatban. Azt hiszem ennyi. Mikor kezdhetek?